Azt mondd meg nékem, hol lesz majd lakóhelyünk. Maradunk így, hogy egyszer majd tovább megyünk. Itt van a város, vagyunk lakói, maradunk itt, ebben is van. Budapest. Reggelre kelve, ahogyan ez itt szokás. Középen megte, tejét János és Tamás. Házak a rések, azok kilépnek, házak közt járnak, azokon járnak. Indulnak el. Azt mondd meg nékem, hol lesz majd lakóhelyünk. Maradunk itt, vagy egyszer majd tovább megyünk. Itt van a város, vagyunk lakói, maradunk itten, maradunk itt, maradunk. Már megint egy évforduló. A csapból is ez folyik. Valami 56-os sztori. A forradalom 60. évfordulója. Igen, a szabadság napja, október 23-a. Tanultunk róla töriből. Emlékszem, hogy a tanár említette órán, hogy még Arnold Schwarzenegger is elismerően nyilatkozott erről az eseményről. Ki? A Schwarzi? Na ne, ezt nem hiszem el. Pedig több híres ember is felszólalt a forradalom mellett. Hú, ez már kezd izgalmas lenni. Keressünk rá az interneten. Szabadságharcosok álma 50 évvel a forradalom után megvalósult. Magyarország elfoglalta méltó helyét a független államok közé. A vasfüggöny lebontásában játszott szerepével Magyarország más országokat is segített abban, hogy részesülhessenek az önállóság áldásaiból. Obama elnök se hagyta szó nélkül. A magyar felkelés betöréséhez több mint 200 000 szovjet katonára volt szükség, de a magyar nemzet szellemét és reményét nem lehetett legyőzni. Most már tényleg elkezdett érdekelni, hogy mi is történt. Akkor gyerünk vissza a múltba, vagy inkább a jövőbe? This is Hungary calling. This is Hungary calling. The last remaining nation. War to the United Nations. Early this morning, the Soviet troops launched a general attack on Hungary. We are requesting you to end the immediate payment for the sake of earth and freedom of Hungary.
idegen népek állnak vállainkon, saját hazánkban rabként tartanak. Bennünket a vágy már nem maradott titkon. Hiába tartunk gyilkos hadat. Tőlünk csak érzem, békjöttük a földtől, de mindez gyenge, de lelkünk szabad. Azok világban tőlünk messze költött. Igaz magyarát mutasd meg magad. Meg annyi nép már átgázolt felettünk és uralt minket. Hát ebből már elég. Tatár, török, hatbot, csiskása lettünk. Trianon, nácik és nyögönc enék. Felszabadítók rabolták hazánkat és vitték mindent, mint mozdítható. Hagyták tengődni, mert ez volt a látszat, de szitta vérünket a tolvaj hódító. Sőteinek október 23 hitet hozott üvös őszízért, szabaddá válunk végre mindenáron, hogy bátor szívek szevjövőzlenül, igaz szívek nemzetét dobognak, és elárult lelkek mernek hívnak. Barikádok, lyukkal, zászlók robognak, szabadság nélkül az életünk siván. Áldott a hős, ki kiáll a hazáért, és minden áruló legyen átkozott. Szeresd a hazát, felelős vagy a máért, amely reményt és szabadságot hozott. Csorgott a könnyük, talán sírtak, csorgott a vérük, belehaltak. Diákok voltak, s ők csinálták a dicsőséges forradalmat. Demaszba és Kossuth-tébe menjünk együtt kéz a kézbe. Munkás porosz gyerekek, együtt megyünk veletek. Nem állunk meg főúton, sztálinizmus pusztuljon. Rákosít a Dunába, megyünk lét a kórházba. Ruszkik haza! Ruszkik haza! Aki magyar velünk tart, most vagy soha! Most vagy soha! Most vagy soha! Most vagy soha! Aggódva nézik, álljon indulunk halni még, s küldi a népi fiúvitézet. Fiatalok még alig értek, s fütyöngő golyók hangok közt támadtak ki a bibétnek. Nem akartunk híresek lenni, én ára meg semmiképp, hisz megtunk már végtelennyi. De nekünk mindig az jutott, hogy a világ minket csodáljon. S fiaink kapják a golyót. Kint ágyúszol, gyors bős parton a falról. Petőfi figyel, hogy járkálok egy magamban. Mindjárt Pető is átkozódva, Európa újra csendes, csak minket húz a sors kalóban. Csak mindkettő 100 év után is, ugyanez, aki hajdanos, hogy hányán húzunk, sose számít. Mások csodáig, bármilyen sem, ideg naponta nekon, Zsida, Múló, Merien, hát. De megmutatjuk a világnak, hogy mikor mindenki lapul, csak a rádiók kiabálnak, mind akinek már mindenképpen minden mindegy, hát életet adunk szabadságért cserébe, és a sors minket így büntet, mert hogy ülünk 10 éve át, felmutatjuk éles fejünket, s tudjuk, hogy innen megbocsát. Imádod jár, és én csillagok rögznek. De hogy élek, Imádok adni,
Imádok kapni, imádok öntettem, úgy tudok kacagni. La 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 la, la la la, de szép az élet. Imádom azt, a csókodat, imádom, hogyha itt kekajka van. Ha szól a jazz, imádom ezt, ezerszer el kell mondanom. Imádok élni, imádok változni, mert semmitől sem élni. Várni rád, vigyázni rád, szeretni téged. La la la, la la la, de jó, hogy élek. Nem tépett rongydarab, még csak nem is szakadt vágtakés és olló, mi kezünkbe akadt. A fényes rejemből azt a gyűlölt jelet, elégetve vele mindazt, amit jelent. Október vége volt, tündöklő szép napok, de jöttek novemberek, velük az áldók. A jeltelen sírok ősöket rejtenek, kivégeztek riadt, még csak gyermekeket. A nép nemében szó csak magára gondol, nincs vele öröknek a megromlott hombol. Reggelre nem maradt a téren, csak néhány szétfél barikád, reggelre kőre alvat vérben bújtott füstből karikán. A hernyó talpon görből nincsen, a csipkebokorból se Isten, szólítva csupán a dél, derenget mindegyik levélen, kihívón jéges jelmezében, megint keletről fújt a szél.
hozzád fordult mennyei atyánk, a magyar népére, ebben a nehéz szenvedéssel teli órájában. Kimondhatatlan fájdalom és szomorúság tölt el bennünket, és elcsíked a mi szívünk, mert népünk között a halál, a gyász és az erőszak uralkodik. A tehetetlenségnek, az elhagyatottságnak kézésre tölt el most mindannyiunkat, és a nagy bizonytalanságban nem tudjuk mihez kezdjük, mikig segítsük, hová forduljunk. Magunkra maradtunk, menjél édesatyánk, de kérjük téged, ne hagyjál bennünket, küld el a vigasztaló szent lelkedet mi hozzánk, ide közénk és a mi szívünkbe, akik itt összegyűltünk, és még a mi szenvedő népünk között. Szeretlek, mert sikoltanom kell, és vízhangra vágni, mert sápad hangom mosolygással rajlik éjjel a szádon. Szeretlek, mert káromlásos sajgó istenhitem, hajnalá szépül, szivárványra törik meg könnyeidet. Szeretlek, mert pogány gúnyom tiport minden csodán, és tesz hát égő kejhével, nyújtod legfájóbb úrvacsorán. Szeretlek, mert szemed kiét szívemig öleltek, és eloldozál, és elképzelem a lelkem és a lelkem. Szeretlek, mert ember vagyok, fázékony, bús, gyáva, mert betakarsz, és mert emlékeztet egy szelíd elmúlásra. Fönn a hegyen állt mondta ő, mint egykor velléd lendő, bajos széljaját csendben hallgatom, csak hulló hajam erős vállalom. Ó, szívű bogyfat fulók a hegyén, szeretem szólal, incselek felé, birkadó madár, karcsúcs koronás, de áttetsző, mint minden látomás. Szabadság, szerelem, a kettő kell nekem. Szabadság, szerelem, kettő kell nekem. Szerelmemért feláldozom az életet. Szerelmemért feláldozom az életet. Szabadságért feláldozom szerelmemet. Szabadságért feláldozom szerelmemet. Szabadság
Tudd meg, szabad csak az, akit szó nem butít, fény nem vakít, se rang, se kincs nem veszteget meg. Az, aki nyíltan gyűlölhet, szerethet, a látszatot lenézi, meg nem óvja. Nincs letagadni, titkolni valója. Tudd meg, szabad csak az, kinek ajkát hazugság nem fertőzi meg, aki üres jelszókat nem visít, nem áltat, nem ígér, nem hamisít. Nem alkuszik meg, hű becsületéhez. Bátran kimondja, mit gondol, mit érez. Szabadság. Ezt a megszentelt nevet könnyelműen ingyen ajkadra neved. Tudd meg, szabad csak az, aki oly áhítattal mondja ki, mint Istennének szent nevét a jó pap. Szabad csak az, akit nem rettent okolnak. Amíg te is csak másnak szabadabb vagy, te sem vagy még szabad, te is csak gyáva rab vagy.